Sziasztok, pacsi mindenkinek, én Danubia vagyok újra, és elérkeztem hozzátok egy olyan videóval, amiben szeretnék egy újabb Secret Challenge-t mutatni, de ez a Secret Challenge, ez a kreatív hubra vonatkozik. Nem tudom, hogy mennyire tudjátok, vagy mennyire vagytok ebbe képbe. Mondjuk én annyira nem sokat kreatívozok, de ugye van az A, B és a C kapu, ami ugye be van zárva, és nem tudjuk, hogy mi van ott. Na már most ezeket fel lehet oldani egy kóddal, ez egy rövid missziót kell teljesíteni, és ezután nyithatók lesznek a kapuk. De még mielőtt beugrunk a sztori közepébe, szeretnélek benneteket tájékoztatni. Körülbelül 29,7%-otok az, aki úgy néz engem, hogy nincs feliratkozva, és úgy nézi a videóimat, úgyhogy nagyon szépen kérlek, hogyha te beleesel ebbe a 29,7%-ba, akkor kérlek, dobj egy feliratkozást most, segíts nekem, hogy minél hamarabb elérjem a 2000 feliratkozót. Nos, itt is vagyunk, ugye itt van A kapu, lock, B kapu, szintén lock, és C kapu, ami itt van lent, az is ugye be van zárva. Tehát, hogy ez így nem elért, nem erre van. Valahol itt van C kapu. C kapu, itt van a C kapu, és ugye ez is be van zárva. Láthatok egyébként, van egy ilyen kis panel, egy ilyen számítógépes panel, és van egy ilyen dolog, amiben be kell írni a kódot, ugyebár. De még mielőtt ugye, hogy tudnunk kell, hogy mi az a kód, mert ugye nem mindegy, hogy mit írogatunk be. Ha visszajönk ide a recepcióhoz, itt van egy ilyen kis regiszteres hely, tehát itt kell be regisztrálni az adott dologra. Szóval itt van egy ilyen kis regisztrálós hely, ide beregisztrálunk. Beléptünk ide, azt mondja, ugye van ez, itt tudjuk aktiválni a mission-t, tehát az a lényeg, hogy van ez a John C., ugye ez a szakállas fickó, ugye aki most skinben van itt ebbe a seasonbe. Csekkolnunk kell, hogy fel kell fedeznünk az ő belépőjeit, ugye ebbe a naplójába, hogy be tudjuk fejezni ezt a mission-t, úgyhogy megnyomunk egy F betűt. Itt is vagyunk. Itt a gate, ugye ide dobott minket, ugye kiírta, hogy a mission el van indítva. Ugye itt mutatja, hogy ide jöjj a kis monitorhoz. Azt mondja, entry 01, I have joined the alliance and been briefed on the fleet's latest mission we ship out tonight, mission coordinates. És van egy ilyen kód, amit láthatjátok itt alul írja. Följünk ide, kis konzolokhoz, és beírtuk ezt a kódot, srácok, itt megtaláljátok, egyébként nem kell bajlódnatok vele, innen ki tudjátok másolni a kódot. Na, nézzük, Jonesy First Mission, mindjárt betölt a mappunk. Itt is vagyunk, de biztos nem erre kell amúgy írni. Tehát, igen, itt befutunk, és itt lesz a kis konzolunk megint. Azt mondja, entry 02, mission success, orders are returned to HQ, tehát vissza kell lépnünk a lobbyba. Docket to hangar for ranking a regrup at gate B. Az E kód, tehát az A kapunak a kódja, az 383. Hátálok már, hogy nehogy esetleg. Ja, és akkor confirm, és kinyitottuk az első kaput. Jó, itt ide futunk. Tehát az első Jonesy logot, azt megcsináltuk. És innen megyünk a következőre, majd a B-re. Megvan az első. És akkor jöhet a B kapu. Azt mondja, hogy entry 03, I made A1C rank, future's looking bright, and those Z's haven't got a chance against us, your mission coordinates. Tehát itt található a mapnak a koordinátája, megint visszamegyünk a konzolhoz, és beírjuk.
És itt van Josie's Second Mission. És ide most betölt, és akkor beugrunk. Meg kell keresnünk újra a kis konzolt, amit ugye az előzőben is megkerestünk. Itt vagyunk ezen a kis űrhajó. Vagy nem tudom, igen, űrhajó. De pont itt a hátul a fenekénél. Itt nem is tudunk leesni, ahogy látom. Igen, vagy sem, nem is tudunk nagyon kimenni. Na, újra itt van a kis konzolunk. Beütöttük. Azt mondja, hogy a B-kód az 857. Jó, megint visszamegyünk a hubra. Bejelentkezünk újra. Tudjátok, ebben a regisztrálós részlegbe. Így. És akkor... itt vagyunk a B kapunál. És akkor ide kell beírnunk azt, hogy... 8... az F-tel konfirmáljuk, és kinyílt a második kis srácok, ez az. Nagyon jó. Kifutunk ide is, hogy ott volt a hajója, hogy innen ott látszik fent, oda spónoltunk fel. Congratulations, Surgeon, you demonstrated extreme valor during battle, regroup gate at gate C for your next mission briefing. Oké, visszamegyünk, és újra be. Ó, most már surgeon-tek vagyunk. Na nézzük. C kapu. Újra beregisztrálunk. Nagyon jó. C kapu. Szóval is van, valahol itt van lent. Így van. És akkor itt mindjárt leírja megint a kódot. Ugye... vissza kell mennünk megint. De jól néz ki ez a hajó. De visszajövünk, megint a konzolhoz föl, beírjuk a map kódot, amit mindjárt láthattok is egyébként. Tehát ez a rendes kód, jó? Ez a rendes kód, azt mondja, Jonesy Final Mission Ambush. Na nézzük, part 3. Megint itt vagyunk azon a hajón. Nézzük az utolsó kódot. Azt mondja, hogy az utolsó kód az 246. Visszamegyünk hubra. Megint beregisztrálunk. Így van. Mission activated. És akkor... hol vagy? C-kapu. Azt mondja, hogy... jaj! Ez 40 volt, ugye? 2... 4... 2... Szuper! Confirm! Ez is megvan. Nagyon jó! Az utolsó, harmadik részt is megcsináltuk. Congratulations, Master Sergeant! Most valahol vagyunk. Leborult a hajó, várjátok! Until 08, we won the fight. These have retreated. We have to celebrate with the major rewards of ceremony tonight. I hope the general is happy with my report. Aha, szóval nyertünk. Shift to land at the dock. Na nézzük! Szóval, itt van a kódunk, ugye, amit láthatjátok, és ha ráviszitek az egeret, akkor írja, hogy a third digit, negyedik digit, talán first digit, második digit, szóval a first digit, akkor ez lesz a 3. Ez a second digit, és ez lesz a 8. Így van. Harmadik digit lesz a 4. És
az negyedik digit lesz a 7-es. Jó, és akkor confirm. Nagyon jó, ki is nyílt. Ez volt itt a végső kis küldetésünk, vagy missionunk a ebben a kis hubban, és ennek köszönhetően kinyílt a kapu. Medal of Honor, tehát a tisztelet medalját megkaptuk, mert megcsináltuk ezt a kis küldetést, bár én jobban örültem volna XP-nek, de nem baj. Thanks for playing. Hát na, ez van. Na, srácok, hogyha tetszett, akkor kérlek dobjatok egy lájkot, és hogyha szeretnétek még ehhez hasonló videókat, akkor légy szíves iratkozzatok fel a csatornára, és találkozunk a következő videóban. Jók legyetek, sziasztok, pacsi!